bringázni nem menő, csak fasságokat feltenni az interneten. Számból veszem a kamerát, azt megyek bringázni. Ja, Ciao. Nincs te duzom rajta. Faszom. Teszünk egy új videót, és akkor már megint lepikázzák, hogy 180-ból bárki tud videót csinálni. 180-ból bárki tud videót csinálni, kivéve aki nem tud 180-azni. Noel, kérlek, mesélj nekünk a 180-ozás rejtelmeiről. Meséld el, te hogy csinálnád belőle videót? Mindenkitől kiereget, és akkor ezt a dolgot. Ja, aztán A célzásnak számított? Nem. Miután ott vagy a betonon, fogod, és elhúzod a 180-at, és beadod. Így kell 180-at. Úgyhogy vegyetek egy biciklit és 180-azatok, és ti is nyerhetek ilyen random videót, hogy 180-aztok. Ami nem kerül fel a netre, soha. Csak hogy hülyék vagytok, akkor biztos, hogy fel fog kerülni a netre. Mi ez a fasz méregetés, Noel?